Sziasztok, én Kislava vagyok. Sziasztok, én meg Monster Hunter. És belekezdünk egy Xbox-os Survivor, Minecraft Survivor. Na, menjünk. Ugye milyen jó az ki, nem? Hey, és nekem... Hey, menj már, eltakarsz. Au. A szexi képemet eltakarod. Na, basszus. Na, semmi, nem mondtuk semmit. Jaj, nekem mindig ez a mánia, hogy csak. Vagy meg, bonus chest? Spider-Man! Na, van a Én meg a Spider-Man. Spider-Man. Ja, persze. Ó, buddy! De hol van a bonus chest? Ó, az jó kérdés. Azok mi? De ne üsd már ki, te kézzel. Nem ne baj. üsd ki kézzel. Jó van. Eltűnik, az oda veszik. Ó, Hol? Ott van. Au. ó, de ő. Nem már. Enyém a csákány. Hey, még én szép sárkányozok. És a chestet vigyél, na. Ja, tényleg. Ó, Kokobin. Az mi? Jaj. jaj. Na. Ma nem tudom, hogy kokobínnel mit lehet csinálni. Hát kekszet, hogyha csinálsz hozzá búzafarmot. Meg Ó, másfél. kakaóbabot. Este. Ó, ott vagy. Ott a név. Még nem esteredik te. Jó van, nem most ott végig van, úgyhogy nem tudom. Jaj! Hallod, gyere? Fel. Gyere, csákányos szenet. Aucs. Csákányozzak szemet, az is értelmes. Ugye? Igen. Megtanultam magyarul. Megtanultál magyar. Ja. Ja. Én nem magyar lenni, hanem én lenni Vietnám. Hoppá. Van egy olyan osztálytársam, aki Macka. Barátaim, gyertek ide. Vilnek hívnak, és az a teljes neve Barátaim. Cuntuhantán Vil. Vagy... Milyen cuntohántán vil? Nem tudom. Várjatok egy kicsit. Hoppa. És becsukják az ajtót. Hé, kizárjuk be az ajtót. Te. Júj! Jaj, mi ez? Bocsi. Fail. Big fight. Kéne menni Gombasziget kérdőjel? Az Mit nem gombasziget. Nem kérdőjel, hanem felkiáltójel. És amúgy ott volt szén. De. Hol? Hát ott. Keves. Mi ez? Gyere. Fű. Ó, befűvezzünk. Talán. Fűvezzünk. Én szívtam. Na jó, te szívtad be. Jó. Most kezdj el szédelegni. Hát minden szödök, jó. Jó, itt egy berugott macska. Ja. Nem is. Tényleg, nem Én csak tudom. macska vagyok, nem berugok. Ki szokott mindig elmenni sörözni? Te. Én. Igen. Ne viccelj már, 11 vagyok, de meg 28. Tudod mikor. Hát igen. Én is mindjárt 11. Mi? Két nap és 11 vagyok. Csak szerintem 2 év. Jaj! Menjél már innen, szedjél más fát. Ja, azt már nem érem el. Jó tudni. Na mindegy, menjünk és építsük. Várjál, csinálok ilyen csúnya fát. Mi? Hallod? Kiszedtem 6 plánket és jungle plánket, és nem lesz semmi ilyen. Papa, lássuk, nem úgy jumpolok ötöt. Sosem voltam. Na, azt mondjuk, hogy átugrottam. Nézd, mi van. Tudjuk majd termeszteni. Azt nézzétek. Azt. Ó. Hát? Hoppá. És mennyit kaptam? Ó. Nem tudom. Olyan? 2.
Láva! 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 Csináljunk lávacsapdát. Ezért ezt kéne vödölni. Ott egy utcára. Ott a testvéred. Hát tudom. Én is azt mondtam. Még elején. Kell majd kaja. Na, ilyet sem minden nap lehet lenni. Barátom! Gyere, testvérem! Gyere! Egy gombaszigeten. Szia! Láva. Hol vagy? Én még életemben nem láttam Szia. ekkora gombaszigetet. Szia! Nem menekül el. Jó, de jó. Ó, de most megint. Milyen Mi lenne? az ott malac? A rózsaszín birka. Ahhoz amúgy meg birka? Mala? Mala? Bikra. Tudok beszélni, oppa. Ez értem volt. Nyelvtan egyes, ez most egy rózsaszín, nem áll. Fúj. Hát csúnya! Ilyen nőt sziszi. Survival Island! Ja, nem tudok sprintelni. Ha, nekem van kajám. Beletömöm a fejembe. Survival Island! Te nem tudsz megütni. Azt te csak hiszed. Úszok. Jaj, nehéz úszni. Epic csönd. És minek kellett ide átjönni? Hát mert Survival Island. Te mertél volna oda. Ó, ez mi volt? Te vadászva. Esély bele! Hát így beleesett. Na, gyere! Na, menjél vele, menjél. Látom, mit ütsz. Látom, hogy mit ütsz, látok mindig. És összeszedem a földet, de nem bír. Na, szia! Megyek. Nem, menjél, kösz. Nem tudok. Sprintelni, vagy sprintelni, mert Sprintelni. az tök más dolog, mint a sprint. Jó, akkor inkább rékelek a csomó. Kéne kaja. Szerintem nekem meg. Ha, mindjárt nem tudsz sprintelni. Nekem már csak 3 van. 3 ment le. Kutya! Az ős ellenségem. Menjünk innen. Menjünk innen. Vigyázz. Ős ellenségem. Na mindegy, Malac, ott egy malac. most nézzétek a felsőt, mert én skint állítok. Hé, Jaj. hol mész malac? Nincsen kutya. Oké. Most megdög lesz. Na, most ki a nagy menő, ha? És menekül. Segíthetni megölni. Menekül, ha? Na. Nem mikor kéne kaja, akkor nem ad. Jaj, ez szivacs. De nincs is szivacs. Akkor nudli, akkor spenót, akkor makaróni, akkor tök minden. Spagetti. Ami ez a spagettibe? Ó, tök! Ez az. Már nem tudom, minek örülünk, hogyha van itt több. Hát, ezért. Azt, nézd rám! Úristen. Nézd már rám! Ilyen természeti katasztrófa. Ajaj, kéne kaja, mert mindjárt sebződök. Ajaj. Én nem látok semmit. Akkor vedd le. Megvakulok. Ja. Na most remélem látjátok. Na nézzétek. Mennyi már most Nem tudom, hogy látjátok. Mennyi már? Mindegy. Öcsém, mindjárt sebződni fogok. És engem az nem olyan érdekel. Kösz.
elveszem. Neked vascsákányod van? Kő. Csak ebben a megvilágításba szól. Ajajajaj. Na, Menjünk ma a szörnyecskét, meg fognak minket puszilni. azaz. Hagyjad már, ne szedd már ki. Nem is látom. Ne szarod. Föl. Egészség. Köszönöm. Komolyan, én félek, inkább bemegyek. Kolyám is izé. Na, most nem látunk semmit. Állíts fel a világosságot. Most nem látok semmit. Ide akkor ezt a fát. Ennek a videónak itt lesz vége. Igen. Majd reggel találkozunk. Jó, na sziasztok. Bárti nem láttuk semmit, tehát sziasztok.